Giro d'Italia, toborzó emlékfutás, Cerbona-Fehérvár félmaraton és Tour de Hongrie. Május 6-a és 11-e között négy jelentős sporteseményben is szerepet kap Székesfehérvár városa. Erről és az ezeket érintő forgalomkorlátozásokról, illetve időszakos lezárásokról tartott sajtótájékoztatót Mészáros Attila alpolgármester a Hímerházban szerda délelőtt. Május 6-án a Giro d'Italia részhajrája lesz majd Székesfehérváron délután 2 óra környékén. Nagyon komoly mezőny érkezik majd a városba, és az Icsi-ligetnél pedig egy komoly részhajrá lesz majd, úgyhogy várunk mindenkit az Icsi-liget környékére, illetve az útvonal környékére is, hiszen a Béla út, Berényi út, Dózsa-György út, Móri út, Havranek József utca, Mészáros Lázár utcán keresztül hagyják majd el a várost a világ legjobb kerékpározói. Az említett szakaszon szünetelni fog a gépjárműforgalom, a kijelölt útvonalon ebben az időszakban csak a versenyzők, a hozzájuk tartozó kísérőszemélyzet, illetve a szervezők közlekedhetnek. Május 6-a és 20-a között a Magyar Honvédség egy toborzó emlékfutást szervez az országban 219 település érintésével. Ennek keretében május 7-én szombaton 14 órakor érkezik két futó Székesfehérvárra, akikhez majd a helyiek is csatlakozhatnak. A futók a Mészáros Lázár utcától induló útvonalon érkeznek a Városház térre, ahol különböző programok, köztük toborzó sátor várja az érdeklődőket. Ezek után 15 óra 30 perckor a futók tovább indulnak, és a kijelölt útvonalon az Úrhidai út felé hagyják el a várost. Másnap pedig vasárnap délelőtt a Fehérvár félmaraton, így már 6. alkalommal kerül megrendezésre a hagyományos útvonalon a belváros és környékén. Itt is több száz versenyző, amatőr és profi indul majd ezen a versenyen, úgyhogy itt is kérjük, figyeljék majd a tereléseket, lezárásokat. Végül május 11-én rajtol a Tour de Hongrie 43. magyar körverseny nemzetközi mezőnye Csákvárról. A 198 kilométeres dombos etap Székesfehérvár belvárosában a Dózsa-György úton ér véget. Az Icsi-ligetben ehhez kapcsolódóan kivetítővel és különböző aktivitásokkal készülnek a szervezők. Az illetékesek nyomatékosan kérik a lakosság megértését és türelmét, valamint azt, hogy az említett napokon előre tervezzék meg útvonalaikat, mind az autós, mind pedig a közösségi közlekedés tekintetében. A lezárásokról és a korlátozásokról a székesfehérvár.hu oldalon olvasható bővebb tájékoztatás.